Sziasztok! Ismét jövök egy videóval, és ez az, amelyik nem csak férfiaknak szól, hiszen itt a női lélek és annak az érzéseit boncolgatjuk, úgyhogy ez bárkinek hasznos lehet, ezért is adom ezt a címet, vagy adtam ezt is eddig is, hogy nem csak férfiaknak szól, hanem a női lélekről, úgyhogy el is kezdjük, és mielőtt belekezdenék, hogy megnézzük, hogy mi újság vele, mit lehet tudni erről a személyről, előtte elmondom, hogy a vasárnap esti videóban fogok beszélni arról, hogy mennyiben változott meg a csatorna, és hogy milyen újdonságokra készüljetek, vagy elkészülhettek a következő időszakban, illetve mi az, amit kitaláltam, hogy minél több mindenki megkapja azt, amire vágyik. Mert úgy látom, hogy ehhez kell még egy kis ösztönzés, és ezért egy csomó mindent találtam ki. És akkor ezt mondom vasárnap este, a vasárnap esti videóban. Még addig van néhány elintézni való dolog, de már folyamatban van a kivitelezés, úgyhogy addigra remélhetőleg minden meg lesz. No, és akkor neki is állunk. Megkérdezzük, hogy mit lehet tudni erről a személyről, erről a szeretett személyről, akit női személyjelölővel jelölök, de bárki lehet ez. Mit lehet tudni a jelenlegi állapotáról, miben van ő, hogy van, milyen lelki állapotban van. Az új évben még először csinálok ilyen videót, úgyhogy lássuk, hogy mit tudhatunk meg az ő jelenlegi helyzetéről. Úgy tűnik, hogy ő egy olyan elhatározásra jutott magában, lehet, hogy ilyen szilveszteri fogadalomként, hogy ő nem foglalkozik ezentúl senkivel, hanem csak magában befelé fog figyelni, és ezzel fog törődni. Hát de úgy tűnik az is, hogy ez nem nagyon jön neki össze így elsőre, mert hogy itt vannak ezek a vágyak. A vágyak benne, és a vágyak esetleg benned, a nézőben, amit ő érzékel, vagy amiről ő neki tudomása van, és ezek bizony a kártyák alapján azt látom, hogy szemben állnak egymással, mármint az ő gondolata, és azok a belső késztetések, amiket ő megél. Na nézzük itt az ellenséget, hogy mi ez a probléma. Hát tulajdonképpen csak annyi, hogy egyébként minden értelmetlen. Tehát ezek nélkül, a vágyak nélkül, ha azokból nem teljesül semmi, akkor úgy konkrétan teljesen értelmetlen az élet, teljesen értelmetlen újat kezdeni, és ez őt végtelenül elkeseríti, ha belegondol ezekbe a dolgokba. Na és akkor nézzük itt még az özvegy férfit, hogy egyébként meg miért akar ennyire magába fordulni, miért gondolja, vagy választaná ezt a megoldást, hogy ő nem akar találkozni senkivel, hogy ő nem akar senkitől semmit. Nos, hát ez elég egyértelmű nekem. Azért akar, mert jó női szokáshoz mérten elfut, hogyha nem kaphat meg mindent, akkor az azt jelenti, hogy mindent is elveszít, és ezt így bonyolult összehozni ezt a kettőt, a vágyait és azt, amit ő egyébként megjelent, az ő párja, a szívének párja, aki
hát mondjuk így, hogy elég sok megpróbáltatást okozott már eddig is neki érzelmileg. És ez nem azt jelenti, hogy ilyen nagyon, tehát hogy bántalmazást, hanem hogy így lelki megpróbáltatást okozott, és ezzel ő már nem akar többet. Ezt neki már úgy elege van ebből, ezért inkább ő belenyugszik abba, hogy nem lesz semmi, vagyis ezt gondolta el, bocsánat. Belenyugszik abba, hogy nem lesz itt semmi, és mindent megváltoztat, mindent hátrahagy, és hagyják őt békén, nyugodtan. Igen, de mint az előbb is mondtam, ott vannak benne azok a vágyak, amelyek időközben rájött, hogy enélkül meg mi értelme az életnek. Hát ezzel a kettősséggel áll ő most itt szembe, vagyis jelenleg ez az ő energiája. Úgyhogy megnézzük azt, hogy hogyan gondolkodik ez a személy a nézőről, milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatosan, mit gondol róla, lássuk, mit gondol ez a szeretett kedves a nézőről, milyen gondolatai vannak. Mit gondol? Az őszinte gondolatai között egyértelműen ott van, hogy nagyon-nagyon jó lenne egy szeretetteljes kapcsolat vele. Nagyon jó lenne, hogyha nem így állna a dolog, és nem lenne ott ez az egész probléma halmaz, ami kettőtök között van, és ezen őszintén szólva rengeteget is gondolkodik. De megnézzük, hogy mit jelent itt ez a kevés pénz, mi ez a probléma halmaz, amivel nem tud mit kezdeni. És miért nem csodálkozom, hogy ugyanazt jön ki, mint az előbb? Hát a probléma halmaz abból adódik, hogy amit az előbb is mondtam, hogyha ő befelé fordul és hátat fordít neked, akkor azt úgy éli meg, hogy nincs értelme az egésznek, és akkor az egész, mármint az egész életnek, mert hogy itt, amit az előbb láttunk, hogy a vágyak nélkül meg mi értelme az életnek, itt a robotpilóta üzemmódot mutatja, hogy nekem, hogy lehet úgy is élni, hogy mint egy robot végig megyek az életemen, és hátat fordítok annak a lehetőségnek, amit itt a lehetséges érzelmi kapcsolat adna számomra. De vajon milyen gondolatai vannak még, mire gondol itt még, mi az, ami megfordul a fejében? Reménykedik abban, hogy a sors azért hoz valamilyen változást, és hogy valami nagy változást, ami ezeket a félelmeket, hogy tulajdonképpen rosszul alakulnak a dolgok, és nem lesz kettőtök között semmi sem, hogy ezekkel a félelmekkel valamit kitalálnak az égiek. Én itt sajnos azt tudom mondani, hogy mindig kell hozzá, mi is mindig kellünk ehhez, hogy kitaláljanak az égiek. Folyamatosan lehet velük kommunikálni, lehetne velük
vagy tőlük kérni inkább azt, hogy segítsenek. De egy dolgot, hogy ha itt elmondhatok még ehhez hozzá, hogy ne konkrét szemét, ne konkrét helyzetet kérjünk, mert ha az nekünk a nagy élettervünk szempontjából nem jó, akkor nem fog jönni segítség, vagy legalábbis nem úgy fog jönni a segítség, ahogyan azt mi várjuk, és csak még rosszabb helyzetbe kerülünk. Ezért hamarosan a jövő héten már lesz kész egy ilyen egy-kettő-három ilyen videó, amiben pont erről fogok beszélni, hogy hogyan lehet kérni itt a segítséget, illetve milyen válaszokat kapunk, azt hogyan lehet értelmezni, és itt is erről lenne szó, hogy oké, hogy reménykedik abban, hogy az égiekbe segítenek, de tudnunk kell az, hogy ne tegyünk keresztbe nekik. És itt nagyon-nagyon fontos, és a legtöbb esetben keresztbe teszünk, és ez okozza a galibát, hogy hiába van meg az nagy égi terv, hogy nekünk mi a jó, ha mi folyamatosan mást akarunk, mert elvisznek a testi vágyaink, vagy most akarom, és nem tudok várni még egy évet, vagy egy hónapot, vagy akármennyit. Tehát a türelmetlenség, az akaratosság, az nagyon keresztbe tud tenni az isteni időzítésnek, és itt erről van szó, hogy ő például ezt nem szeretné itt. Tehát a gondolataiban tudja ő, hogy mi lehetne köztetek, micsoda csodás kapcsolódás lehetne köztetek, de úgy tűnik, hogy ugye, mint mondtam, lehet, hogy akár újévi fogadalomként ő úgy döntött, vagy úgy gondolta, hogy akkor ő ennek hátat fordít, mert ezzel több a baj, mint a nyereség, amire aztán rájön már pillanatokon belül, hogy hát nem egészen így van. Na de megnézzük, hogy milyen érzései vannak ennek a személynek, a nézővel kapcsolatban, milyen érzései vannak, mit érez iránta. Mit érez iránta. Milyen érzései vannak a nézővel kapcsolatban. Lehetséges, hogy azt szeretné, hogy minden változom vissza úgy, mint ahogy régen volt. Még mielőtt kettőtök között ilyen ide fajultak a dolgok, amikor még minden olyan szép és rózsaszín volt, olyan, minthogyha ő az érzéseiben erre vágyna, ebben reménykedik, hogy valahogy hogy megtörténik itt a csoda. Itt most az is látszik, hogy ő benne ez ilyen ellentmondás szül, ez a két érzés, vagyis az érzés az, hogy azt szeretné, hogy visszatérjetek a régi időszakba, a régi állapotban, ami kettőtök között volt, és ott van benne az az érzés is, amit az elsőnél láttunk, hogy a jelenlegivel ő nem tud mit csinálni. Na nézzük még az utazást, a jelenlegi szituációval, a jelenlegi érzéseivel. Tehát az utazás mit mutat erről? Mit tudhatunk meg itt az utazással összefüggésben? Mert úgy tűnik, hogy ő megint csak az jön ki, tehát hogy ő abban gondolkodik erősen, hogyha hátrahagy téged, akkor bár ez veszteséggel jár, de mégis ez a logikus. És itt, mint ahogy az előbb is mondtam, itt benne ez a kettő érzés küzd egymással, hogy kívánja vissza azt, ahogyan megismerkedtetek, ahogyan régen együtt voltatok, és azt is szeretné, hogyha amit ő most észre kigondolt, akkor az így legyen. És hát bár fájni fog, hogyha nem leszel az életébe, de attól még úgy alakuljon. Na még az özvegy férfira kérek szépen.
Özvegy férfira. Van benne valami félelem, ami miatt emellett a gondolat mellett tart ki, hogy ő inkább hátrahagyná ezt a kapcsolatot veled, és ez a gondolat, ez tényleg félelmen alapszik, olyan, minthogyha attól félne, hogyha ő beleáll ebbe teljesen, akkor egyszer csak eltűnsz az életéből, és ő ott marad egyedül hoppon, és akkor mihez kezd. És ez nagyon gyakran találkozok ezzel a problémával, mondjuk így, hogy az emberek azért nem mernek változtatni, mert félnek attól, hogy egyedül vannak, félnek attól, hogy mihez kezdenek, és mennek vele, különösen nők, de férfiak is, olyan kapcsolatokba, amiről már az elején lehet tudni, hogy nem lesz az jó, de csak azért mennek vele, hogy ne legyenek egyedül. És az egyedül léttől való félelem alapja az pontosan ugyanaz, mint amiért kevesen érdeklődnek az önismeret iránt. Mindenki attól fél, hogy mit talál magában. Félünk attól, hogy mi van belül, félünk megtalálni az érzéseinket. Én nekem az a tapasztalatom, hogy akik párkapcsolati nehézséggel küzdenek, nekik mindenkinek valamiféle szívtörés van a háttérben, és ez a szívtörés olyan mértékű, hogy ahhoz, hogy az ezt okozó érzéseket földerítsék, az olyan mértékű félelemmel tölti el őket, hogy ezért inkább belemennek sok mindenbe. Pedig pontosan ez hozná a megoldást, pontosan ez lenne az életfeladatuk, és mint ahogy az előbb is mondtam, hogy kérni kell az égi segítséget, ők pont ezért ilyenhez fogják adni az ötletet, ami valószínűleg nem fog tetszeni, ezért nem is csinálják meg, megint csak ezt tapasztalom, pedig, hogyha egyszer úgy elkezdi az ember, akkor utána elkezd emelkedni a rezgése, elkezd másféle kapcsolatot bevonzani, tehát, hogy igazából az első lépés megtétele az a legnehezebb, az első néhány apró lépés, és ő is úgy látom, hogy ebben a félelemben él, hogy mi lesz akkor, ha ő egyedül marad. De itt ez csak olyanok fejében fordul meg, akiben nincs hit, nincs bizalom a teremtőbe, akiben túlságosan a földi biztonság az uralkodik, és nem bízik abban, hogy az égiek majd mindig kisegítik. Úgyhogy ez a személynek az érzései ezt tükrözik, ezt a bizonytalanságot, és inkább lemond, és nagyon sokan vannak így egyébként, hogy inkább lemondanak a szerelemről, de arról a biztonságról, amit ilyen nagyon szépen átvett, megint csak az angol nyelvállásból átvett komfortzónával jelölnek, valójában ez a biztonságérzetünk megtartása az a lényeg. És az a komfortzónánk, ami a biztonságérzetünket adja, a szokásaink, a mindennapi kis rutinjaink, az, hogy van mellettünk valaki másik, és nagyon gyakran tapasztalom azt is, hogy lesajnálgatják, aki egyedül van, és közben ezt sem tudják, hogy valójában lehet, hogy aki egyedül van, az tényleg jól érzi magát, de az nincs itt, és nem nézi a videókat, mert az tényleg jól érzi magát. Úgyhogy ezeken a dolgokat kell így átgondolni, és őszintének lenni magunkhoz. Na, megnézzük akkor, hogy mire számíthat a néző ettől a szeretett személytől, mire számíthat a néző tőle a következő 1-2 hétben.
mi az, amire számíthat, mi lesz mégis kettejük között, annak ellenére, vagy éppen azért, amit itt eddig láttunk, hogyan alakul ez a kapcsolat, mire számíthat a néző. No, hát olyan, mintha új ciklus indulna köztetek, de legalábbis lelkileg, bár ez a távolság, ami megvan most, lehet, hogy csak lelki távolság, az mintha megmaradna, de megnézzük, hogy mi ez az utazás, vagy hová, hogyan változik itt ez a... Igen, lehetséges, hogy azért itt változás lesz. Nem biztos, hogy olyan nagy, de mindenképpen az új ciklusban az mutatkozik, hogy akár új és váratlan szokások, új lehetőségek adódnak, és ezt kár lenne kihagyni, mert itt legalábbis a napok alapján ez egy jó eredményt hozhat. Na, a katonatisztre kérnék szépen. És még itt mindig itt lesz, tehát hogy a lelki eltávolodás, vagy a valódi távolságtartásnak a hátterében egy régi kapcsolatokból meglévő sebek, sérülések vannak, és ezt nagyon nehéz feldolgozni, akár benned is van ilyen, vagy lehet, és benne mindenképpen ott van, vagy ez a régi kapcsolatból meglévő sérülése, ami itt mindenképpen a jövőben is szerepet fog játszani, de és akkor itt megint visszatérek arra, hogy egyrészt kérni kell az égi segítséget, hogy tudjanak segíteni, másrészt pedig elfogadni azokat, ahogyan adják, és itt tenni kell. Nem a homokba dugás, és a fejünket a homokba dugjuk, mint a struc, tehát nem ez a megoldás, nem az a megoldás, hogy hátat fordítok a lehetséges boldogságnak, mert azt sosem adják ingyen. Én azt gondolom, hogy ami látszólag ingyen van, azt vagy már megfizettem az árát, vagy ezután fogom megfizetni, de semmit sem kapunk ingyen, lehet, hogy csak pillanatnyilag tűnik úgy, és inkább jobb az, hogyha helyben rendezem az adok-kapokot. Tudjátok, mint amikor jön a rokon segíteni, és akkor sokszorosába kerül, mert majd később kéri meg az árát. Ezt talán biztos ismeritek ezt a hozzáállást a világnak, hogy ez így szokott sikerülni, úgyhogy inkább az a jobb, hogyha jön valaki, az megmondja, hogy mibe kerül, lehet, hogy nehezebb és fájdalmasabb a dolog, de mégis megcsinálom, és tudom, hogy akkor nem tartozom, és nekem sem tartoznak. És itt is ez lenne a tanácsom, és a napoknak is, amit látok abból, hogy nem kell félni, viszont bele kell állni, mert a lehetőség itt van, az égi lehetőség, a lelki megújulás, az új ciklus elkezdésére itt lesz a lehetőség, és ezt mind a ketten élhettek vele, illetve jó lenne, ha élnétek vele. Köszönöm, hogy itt voltatok, és megnéztétek a videót, köszönöm a lájkot, feliratkozást, a kommenteket, hogy mi a véleményetek ezekről, és egyébként pedig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!